Ez a zenét szeretnék küldeni az Ervin családja felé az apja, a Bercinek, az anyja felé, az Aidának, a két öccsének, a Rajminak és a Dominiknak, és a bátyájának, a Kevinnek. És ebből a dallal szeretnék kifejezni neki, hogy mennyire szeretnék. Isten áldjon benneteket, és így mondja, hogy ittam, apám, ittam, de mamám, és még be se rúgtam. Ahova ki fog engem hazavinni, de talán azért drága, de apám. S itt mondja, hogy sem a Auta, én nem azért jöttem, de hogy én baj csinálja. Amár az életem kínálható, hogy én mulassak neki eljön, mire a nap le fog menni, apám haza fogom menni. Szeretem én az apámat, bátyám jobban, mint az élet. Mert még egy osztósával lett, ami baknál él. Apám, öntsél nekem a pohárba, máma iszott velem, talán de máma, be akarok rúgni, apám, veled akarok apám, veled akarok mulatni. Te vén baktál le?